A főszerepben Saukasszógé, Vas Gábor. Dühöngés a becsületért. További magyar hangok. Rékasi Károly, Urbán Andrea, Mikula Sándor, Móni Ottó, Barbinek Péter, Juhász Jácint, Csénémet Lajos, Pap Ági, Győri Péter, Imre István, Orosz István. Magyar szöveg Dávid Imre. Hangmérnök Jagica Attila, gyártásvezető Nagy György, szinkronrendező Nikodém Zsigmond. Fényképezte Julio Bragado. Zene Stelvio Cipriani. Írta Robert Short és Wallace Bennett. Hé, nekem is szorítotok helyet. Baby! Rendezte Gordon Hessler. Buenos Aires, Argentina. Na, menj na! Ne mozdulj! Az Egyesült Államok kábítószer nyomozó irodája. A partinak vége.
Ez jó buli volt. Ez alkalommal megcsíptük. Pontosan. Igen, szerencsénk van. Mehetünk vissza Phoenixbe. Szerencsések vagyunk. Hozzák a jegyeinket. Kié volt ez az észbontó ötlet? Az enyém. Megint te? Tudod, hogy ezt előre be kellett volna jelentened. Engedélyeztetni kellett volna. Tudja, Mr. Stover, mi az utcán dolgozunk. Nekünk nincs időnk a bürokratikus szarságokra. Igaza van. De ha balhé van, ki tartja itt a hátát? Én. Még ha speciális képességeid is vannak, az előírásokat követned kell. Nekem kell jelentéseket írogatni a fejeseknek. Én írogatom. És kinek számolsz be erről, ha az utcára kerül? Sírő, ez csodálatos. Most már biztos, hogy szeretsz. Kértél magadnak egy szabad estét a kedvemért. És még ezzel is meglettél. Miattad kértem, Jenny. Azt nézzétek meg! Jaj, de édes! Tetszik, mi? Nekem is. Hello! Hello? John Stray. 2214. Megérkezett? Rendben, már is indulok. Síró Tanaka vagyok. Sajnálom, nem tudok önnel beszélni. Kérem, hagyjon üzenetet. Igen, Ray vagyok, haver. A Tetra telepéről jelentkezem. Talán egy jobb foglalkozást kellene választanod. Ez a kívánságod? Megoldhatná a problémáinkat. Csak nem vagy féltékeny. Ma este nem. Ma este csak az enyém vagy. És ezt ki fogom használni. Lassabban, nyugalom. Hagyj belőle Hemlocknak is. Ülj le! Kérlek. Ülj le.
Az apám órája gyönyörű, nem? Ő hol van? Kicsoda? A társad, a sárga. Egyedül jött. Nekem ő kell. Ma este szabadnapos. Hazudsz. Vetkőzz le. Akkor veled kezdjük. Figyelmeztettelek, ne kezd ki velünk. Mondtam már, hagyd lógva bennünket. Áruló van közöttünk. A nevét akarom. Szép kép. Kábítószer nyomozó iroda. Igyekezz, Ray. Csak hallgatsz itt, mint egy hülye gyerek. Látod ezeket a fiúkat? Ha fájdalmat kell okozniuk, akkor nagyon puhányak. Őszinte leszek hozzád. Én imádok fájdalmat okozni. Ez azért van, mert élvezetből teszem. Tehát, ha nem kezdesz el beszélni, megmutatom neked, mit tudok. Örömet fogsz szerezni nekem. Azt hiszem, érted, nem de? Siro, Ray vagyok. A Tetra telepéről jelentkezem. Valószínűleg ez az arizonai lerakatuk. Sajnálom, hogy zavarlak, de szükségem lehet a segítségedre. Siro, kérlek, nem ma este. Jennifer, Ray talált valamit. El kell mennem. Ne haragudj. Siro,
Közel a 30-hoz. Hosszú szürke haj. Elkapom azt a szemetet, megígérem, Ray. Bosszút állok, érted? Felelősen ígéretet tettél, barátom! Leadom a táviratot Buenos Airesbe, az érkezésed időpontjáról. Itt sem maradt semmi. Igen, nem hiszem, hogy lenne itt valaki. Menjünk, nézzünk körül fent is. Bob, kelj fel! Tessék. Igen, igen! Az éjszaka kellős közepén. Ki az? Nyisd ki! Az Isten, mi történt veled? Ray meghalt. Ray? Jézus! Mi történt? Hogyan? Mi történt? Várkászék. Egy telephelyen a Broadwayn. Ray talált valamit ott, de ezek felrobbantották a telepet. Hogy került oda? A tippet az osztályunkról kapta. Valaki csúnyán elintéztette. Nem, ez lehetetlen. De mi a fenének dolgozik Ray egyedül? Ezért vesztem el sorban az embereimet. Ezért kell betartani a hivatalos utat. Fütyülök a szabályokra. Nem, csak nem már hiszel csak. nekem? Ray bejelentkezett, csak már beszélni nem tudott. Ray a barátom volt. Nekem annyira fontos volt, mint neked. Stanley! Információkkal rendelkezem arról az állatról. A neve Hemlock. Éppen Argentína felé repül. Szükségem van az engedélyedre. Mihez kell? Hogy oda repülhessek. És ha visszajövök, bizonyítékokat hozok, hogy áruló van közöttünk. Csak bosszút akarsz állni? Nem csak akarok. Nem engedhetem meg, hogy elindulj valamilyen őrült vérbosszúra. Ezt csak hivatalos úton lehet elintézni. Nem próbálj megállítani, Stanley! Megállítalak! Márpedig ez parancs! 2 hétig szabadságollak, de mielőtt megkezded a jelentésedet, az asztalomon akarom látni. Akkor abba hagytam. Prossiente, Paulo. Most mennem kell. Hozd el ezeket a kedves hölgyeket a partimra. Akkor ma este találkozunk. Ciao.
Ne próbálkozz velem, Henry! Nem, mindent elmondtam. Esküszöm, akik léptányomon követnek, azok talán a te embereid. Te hazudsz nekem, Henry! Nem, Vesszó. Kérlek, muszáj segítened rajtam. Itt lihegnek valahol. Mindenhová követnek. Érzem. Be kell fejeznem. Nézd. Adok neked valami valóban nagy dolgot. De cserébe segítened kell kijutnom az országból. Beszélj. Ezért nagyon sokat kell fizetned. Sikerült megszereznem az anyagot a központi számítógépből. Akkor mutasd meg. Megmutatom. De a kért összeget egy másik földrészen kell átadnod. Mikor tudod megmutatni? Igen. Holnap. De az anyaguk kódolt. Az nem gond. Ismerjük a kódjaikat. De kiviszel az országból. Megígéred? Hogyne. Rendben. Gondolod, ennyi elég? Gondolod, elég lesz ennyi? Gondolod, már nem kell tanulnod? Mestere vagy már egy sportnak? A tudás, a gondolatok. Ha az életért harcolsz, ismerned kell az ellenfeleidet. Ha gyengéid, ismerned kell. Csak így győzhetsz. Mi az én gyenge pontom? A szemeid. Túl nagy önbizalma van. Te legyőzhetetlen vagy. Tudja a főnök is. Kipihented magad? Igen, kellemes hetem volt. Azt mondtad, szabadságra utazunk. Akkor miért vagy ilyen gondterhelt? Ne haragudj, nem tudom elűzni őket. Ez nem csak kikapcsolódás lesz, ugye? Ray halála miatt utazunk. Miért nem akarsz szabadulni tőle? Jenny, ha ezt az ügyet lezártam, megígérem, új életet kezdünk. Siro! Rodney! Hogy vagy? Újra együtt. Ez remek. Nagyon megrázott Ray halála. Hogy történt? Majd később megbeszéljük. Ahogy akarod. Jennifer, ő a cimborám. Rod. A harmadik muskétás. Pontosan. Örülök, hogy megismerhetlek. Igen, engem vezényeltek ide, hogy elvégezzem az alja munkát. Isten hozott Buenos Airesben. Remek szállodát szereztem. A belváros szívében, fantasztikus kilátással, gyönyörű panorámával, és az ára is elfogadható.
Isten hozta önöket Buenos Aires. Köszönjük. Köszönjük. Siro, fontos megbeszélni valónk van. Igen. Édes, én fenn megvárlak a szobánkban. Nem tart sokáig. Igyekezni fogsz. Rögtön jövök. Tudod, mi a dolgod? Örülök, hogy megérkeztél. Én is. Ezt neked hoztam. A rovacég tulajdonában volt a tetratelep. Ez ugyancsak egy cím, de jó kiindulási pont lehet. Köszönöm, Rod. Moszó? Moszó? Az a fattyú a városban van, biztos. Figyelmeztettek. Te lehetsz a következő. Kértek, hogy informáljalak téged. Tudom. Érzem a forróságot magam körül. Hamarosan eltűnök, várok egy anyagot az informátoromtól. Okosabbak leszünk, ha azt az anyagot kódoltatjuk Washingtonban. Béreltem egy kis gépet, amivel először Rióba, majd New Yorkba repülök. Tisztában vagyok a körülményekkel. De ezt neked kell befejezned. Hallgass ide, cimbora. Akkor én megyek. Jennifer! Jennifer! Szóval elhoztam a flopit. Biztos segítesz rajtam? Mutasd a flopit. Oké. 1 óra múlva indul a gépünk a déli reptérről.
Pontos légy. Jesszusom, ott leszek. Köszi. Köszönöm. Akkor mi megyünk. Ide figyelj, gondoskodtam mindenről, csak Jennifert nógast. Lent vár egy taxi, ha valami rosszul sül el, találkozunk a kaszinónál. Igyekezzetek. Én nem utazom. Akkor én is maradok. Nem. Ez már túl veszélyes. Miért teszed kockára az életedet? Már Rodney-nál van a floppy. Jenny, a lemez csak bizonyíték a szervezetben résztvevő személyek ellen. Jenny, nekem régyilkosa kell. Shiro, te abba hagytad. Mi értelme ennek? Mit akarsz még egy olyan üggyel, amit már rég lezártak? Kérlek, tűnjünk el innen. Hagyd, hogy valaki más végezze el ezt a piszkos munkát. Nem lehet. Te már bizonyítottál mindenkinek. Miért nem akarod ezt megérteni? Jennifer, szeretném, ha megértenéd. Szeretlek. Nem tudok így élni. Előbb-utóbb választanod kell. Nem választhattam másképp. Ez a kötelességem. Akkor most végleg búcsúzunk. Hello, Henry. Szeretnék kérdezni tőled valamit, tehát velem jössz. Csevegünk egy kicsit. Harry még nem érkezett meg, Shiro. Itt valami bűzlik. Nem bízom benne. El kellene indulnotok nélküle. Helyes. Shiro, túl veszélyes itt. Gyere velünk. Igen, számítottam erre. Rendben. Vigyázz magadra. Te meg rá. Gyere már! Viszlát, Shiro. Jennifer, igyekezz!
Képtelen vagyok megérteni. Jennifer, kérlek, te megfeledkezel arról, hogy Shiro japán. Ott született, ott nőtt fel. Ilyen büszkének nevelték. Néha arra gondolok, a büszkesége lesz a veszte. Túl sokat tesz egy lapra az önbecsüléséért. De éppen ez az, amit nem tudok megérteni. Biztos vagyok benne, hogy Stanleyt nem érdekli Shiro becsülete. Nem tudom. Stanley csak az ósdi módszerekben hisz. Megérkeztünk Rióba? Nem, uram. Csak üzemanyagot vételezünk. Hogy gondoltad? Ezt nem hagyhatom itt. Ilyet mondani? Így volt, Valóban? Rögtön jövök. Csodás. Köszönöm. Rögtön visszavak, jó? Oké. Szia. Minden rendben van? Most már igen. Kifizetődő volt az utazásod? Igen. Nagy a valószínűsége a két ország között egy újabb csúcs találkozónak, ám moszkvai nagykövetünk véleménye szerint nem szabad túlzott reményeket táplálni, hogy a találkozó alkalmával aláírásra kerül a fegyverkorlátozási egyezmény. Bár megjegyezte, hogy további erőfeszítéseket tesznek a ratifikálást akadályozó nézetkülönbségek tisztázására. Helyi híreink. Amint azt már korábban jelentettük, egy kis Buenos Aires-i cipőkészítő üzem porrá égett. A rendőrség sajtótájékoztatója szerint gyújtogatás történt, és a közeli napokban várható a gyújtogatással gyanúsított személy letartóztatása. További hírek. Egy kis bérelt repülőgép után kutatnak, amely a déli repülőtérről szállt fel,
és már több órával ezelőtt meg kellett volna érkeznie Rio de Janeiroba. A gépre beosztott pilótát egy Buenos Aires-i hangárban a déli repülőtéren holtan találták. Az ügyben megindult a vizsgálat. További részletek nem ismeretesek. Elkéstél! Coleman és a kurva halottak! Ki tette? Hemlock? Hol van Hemlock? Gyerünk, beszélj! Azonnal! Srácok, kapjátok el! Nem menekülhetsz előlem. Bárhova is bújsz, elkaplak. Tudod, édesem, a te játékod túl szadistának tűnik nekem. Hiszen még nem is próbáltad. Megteszem, érted, ha csak ezt akarod. Valóban? Itt hagysz? Igen. A japánod. Hogy is hívják? Tanaka. Akit már elintéztél. Életben van. Nem létezik. Magam tettem a kemencébe. A szállodában egy japán férfit láttak Colemannal. Ezt alaposan elszúrtad. Kinyírták a legjobb embereinket. És? Egy sárga volt. Ez feje tetejére állíthatja az egész szervezetünket. Ez a sárga őrült. Erre mondod, hogy és mindannyiunkra halált hozhat. Vagy neki kell meghalnia.
Mit tudhat? Ki lehet az? A testvére? Ez hihetetlen. Még jobb hírem is van. A zsaruk elvitték Elent. Börtönben van. Ha kinyitja a száját, az építményünk összeomlik, mint egy kártyavár. Küld be az ikreket. Boldog vagyok, Tanaka él. Kihívást kaptam. A két specialistám. Isten veled, Ellen. Vamos. Vamos.
Vegyék le a bilincsét. Köszönöm. Shiro Tanaka. Igen. Fáradjon bejebb, kérem. Bob Wilson vagyok, a nagykövetségünk titkára. Foglaljon helyet. Azt hiszem, önök ismerik egymást. Shiro! Örülök, hogy újra látlak. Hé, te bujócskát játszol velem. Az egész város téged keres, és milyen zseniális ötlettel álltál elő, elbújtál a börtönben. Ez engem emlékeztet a régi szép időkre. Nos, Shiro, megbízásom van a számodra, kisfiam. Abba hagytam. Emlékszel? Shiro, felejtsd el az utolsó beszélgetésünket. De úgy nem mondtam semmit. Ha megsértettelek, akkor bocsánatot kérek. Megbocsájthatok. De a válaszom nem. Ide figyelj! Az életed még ennyit sem ér ebben a városban. Fenyegetsz? Nem fenyegetlek. El fogod vállalni ezt a munkát, Shiro, megmondom miért. Tudom, hogy mennyire büszke vagy, és most ezt kell felhasználnom. Coleman és a Floppy... Tessék? A rádióban a hír az eltűnt gépről helytálló. Eltérítették a gépet. Valahol a dzsungel közepén landolt. Valószínűleg ennek a kokain szervezetnek van ott egy ültetvénye. Végül is mindegy, mert Coleman megszökött a Floppyval együtt. És Jennifer? Biztonságban van Colemannal. De hogy meddig, az csak rajtad múlik. Leteszünk egy vízesésnél, pár mérföldre az ültetvényüktől. Valahogy meg kell találnod Coleman. És Tanaka, csak a lemezt hozd vissza. Ne foglalkozz a szervezettel, arról majd én gondoskodom. az embereket. Azonnal. Mihály! Nyomás! Siess! Ki fogok jutni. Látod? Annak a tetején. Gyere, kérlek, siess! Menjünk. Huszonkettő 15, hallasz engem? 22-15, hallasz engem?
22-15. Hívja 22-13-at. 22-13 jelentkezz. 22-13 jelentkezz. Ocho. Por aquí. Mario, por aquí. Vamos, vamos, vamos.
22-15, veszed az adást? 22-15, kérlek, jelentkezz! Síró, te vagy az? Jól vagytok? Igen. Igen, mi jól vagyunk. Körülbelül 1 mérföldre vagyunk a táborhelyüktől. A folyónál vagyunk. Egy nagy vízesést hallok. Itt a közelben. Bemértelek benneteket, ott várjatok meg! Vétel 22-15, vége. Örülök, hogy újra látlak. Alto y cuidado. Ay, mira, ¿qué es eso por ahí? Ay, cuidado. Ahí está. Ahora. ¡Vamos, vamos! Vamos.
Természetesen, Mr. Anderson, mindent elkövet. És Síró jelentkezett, nála van a floppy. Helyes, és a társai? Megszakadt a rádió kapcsolatunk. Ha jól értettük, mindenki meghalt, kivéve Sírót és a lányt. Síróék még a tábornál lehetnek. Tessék, az új koordináták. Kérem, adják le a pilótának. Azonnal leadjuk, csak semmi pánik. Változtassák meg a leszállási parancsot. Biztonsági okok miatt. 2215. 2215. Közeledek az átadási helyhez, ahol a flopit átveszem tőled. Jennifer, várj meg itt! 4 szem közt beszélek Stanley-vel.
Tanaka! Stanley kifogástalan csalétek volt. Miért? Miért? Itt csak a mi szervezetünk lehet győztes, Tanaka. Csak is mi lehetünk, ez a mi birodalmunk. Add ide a flopit. Add már! Tudod, mi a fájdalom? Megmutatom. Kínok között dög lesz meg.
Magyar szöveg Dávid Imre, hangmérnök Jagica Attila, gyártásvezető Nagy György, szinkronrendező Nikodém Zsigmond. A szinkron a Channel One BT videóstúdiójában készült. Forgalomba hozza a Videó 2000 Kft. Darling, darling.